Engem az nagyon, az baromi jó, amit te bevezettél, hogy a kerékpár. Igen? Hát ez szerintem zseniális. Hát örvendek neki. Az zseniális, szerintem. Ez fantasztikus, na. Nem zseniális, fantasztikus. Hát, valamit mindenképpen dob a hangulatunkon, a közérzetünkön, meg másképp állsz a dolghoz, hogyha nem vagy egy ilyen... Hát, én szeretek is kerékpározni, régen is szerettem, és meg ugye mindenkinek saját magának kell eldöntenie szerintem, hogy milyen sportot űz az egészségügyi problémák Alkatilag mellett. is milyen, meg alkatilag is, mert nem mindenki űzhet, nem mindenki tud futni, nem mindenki tud ezt, azt csinálni. Nekem például a kerékpár az nagyon bejött. Hú, az baromi jó. Na hát akkor hajrá, csak így tovább. Család hogy van? Köszönöm szépen, megvan. Hát a nehézségeket, amit említettem, igen, leszámítva, hát hogy feleségemnek ki kellett lépni a munkahelyéről, mert őt is kinézték, meg kötelezni akarták az oldásra. Emlékszel, én megmondtam határozottan a véleményemet, ha itt bevezetik, én másnap nem vagyok itt. Hát ezt megúsztuk. Világos. Ezen túl vagyunk. Nehogy már más rendelkezzen az én szabadságom, meg egészségi állapotom felett, aki semmit nem tud róla. Lehet, hogy te tudsz valamennyit, de az édeskevés ahhoz, hogy... Én nem is értem ezt az egészet, hogy az állam milyen jogon merte ezt az aljas lépést meglépni. Lehet, hogy nem is fogjuk megérteni soha, és lehet, hogy jobb is, ha nem értjük meg Így soha. van. De hát ez van. Milyen volt a munka, az utolsó meneted? Ez most hogy jó sikerült? volt, mert jó autót kaptam. És most már megvan, hogy melyiket kapod, vagy még nem lát? Még Nem, mert most szembesültél vele? kérdeztem, még nincs benne a rendszerbe. Igaz, hogy mondták, hogy beszélgetés után már indulok ki, és állítólag valami rakott pót van. Ez jó autó volt. Amikor panaszkodtam neked, mert lehet, hogy más is tudja, nem tudom, hogy tudja, én panaszkodtam egy autóra, és... Na, kíváncsi vagyok egyébként, rá kell kérdeznem, hogy sikerült azt Hát az jó nagy cumi felfrissíteni. volt, azt megmondom őszintén, hogy azért úgy mondom, én nem nagyon szoktam panaszkodni, mert általában megoldom a problémákat, én olyan típusú ember vagyok, de azért egy kicsit az ott odavert. Igen, az valóban nem volt egy baba dolog. Milyen volt egyébként a munka? Azt mondom, hogy jó volt. Tehát meglepően jó volt. Nem volt túl sok kavar, lemondás, mégse ezt vidd, mégis inkább ide menj. Nem, igazából most végül is én elég sokat hát olyan sokat nem azért, de szoktam ugye nem repteres munkákat is csinálni, elég sok repteres munkát kaptam, bár igazából én már megmondom őszintén, egy kicsit úgy unom a Lufthansa. Mondod a reptereset? Hát egy kicsit úgy, nem azt mondom, olyan, igen, monoton, tehát... Hiányzik belőle a kihívás? Igen, talált süllyed. Valóban azért van ebbe egy ilyen dolog, hogy a változatosság azért gyönyörködtet. Igen, és az úgy tehát hogy mondjam, amikor ugyanazon az úton megy mindig az ember, akkor kevésbé figyel. Na és akkor ilyenkor üt be a krak. Mert ott már nem is nézem a GPS-t, ha be is van kapcsolva, csak azért van bekapcsolva, hogy lássam még, hogy esetleg hány kilométer van hátra. De igazából nem figyel úgy az ember. Én magamon vettem ezt észre, hogy más ezt hogy érzi, vagy hogy éli meg. Én biztos vagyok benne, hogy úgy, hogy nem figyelek annyira, és nem érdekel a munkám. Mert hogy azt hiszem, beképzeltem magamról, hogy én mindig kamionos szerettem volna lenni, vagy pedig tengerész. És ez gyerekkori állam volt. Csak nekem nagyon korán meghaltak a szüleim, 20 éves voltam. Meghalt édesanyám, édesapám, és akkor van egy testvérem, gyámja lettem, ő kiskorú volt, felneveltem, tehát akkor innentől kezdve ez a része az úgy ment a levesbe, és akkor nem lettem tengerész, meg kamionos se lettem. De amikor már nagykorú lett, meg elengedhetted, amikor saját meg én is nagykorú lettem, olyan 40 akárhány éves, akkor azt mondtam, hogy meg ott volt a válság, meg ott volt a végkielégítés, a X összeg, és akkor azt mondtam, az idő, most egy soha. És akkor elkezdtem, a Vabinál kezdtem, gyorsan lenyomtam 3 hetet, és ki is léptem. És hát bevallom őszintén 3-4-5 hónapig nekem ilyen gyomoridegen volt. Tehát amikor már láttam ugye a címet, hogy ide kell menni, és akkor már láttam, hogy szűk a hely, tollatni nem tudtam. Komolyan. És elkezdtem, és
És összejött. Szép lassan felépült a... Hát sikerült nem nagy hülyeségeket csinálni. Azért volt egy-két Volt. Ez a Káléba a benzinkutat levontottam majdnem. Tehát a benzinkutat védik ilyen betonizével, és benéztem a végét, nem figyeltem, hogy nem jön be. Hát, hogyha nincs az a betonvédő a kút előtt, akkor szerintem leviszem az egész kutat úgy, ahogy van. Így csak kaptam egy hátsó tengelyre. Tengelyt kifordította. Hát a felni meg a gumi az úgy elröppent, úgy egy másodperc alatt, de úgy rendesen. Ilyen volt. De a többi csak ilyen, ez volt a legnagyobb. Ez volt a legmegrázóbb élmény. Hát egy kicsit én is megijedtem. Hát igen, egy kútnál azért az nem szerencsés, hogyha felfordulást csinálsz. De nem különösebben nem problémáztak. Mert mondom, ha van az a nagy beton valami volt, azt lejött ott a lazúr. És számolod, hogy hány kilométernél tartasz? Hát igazából nem. Tehát azért úgy nagyjából a 100-120 megvan évente, nem? Az biztos. Hát most is olyan 10 000 alatt, vagy 10 000-et mentem, például a legutolsón. Hát akkor azért bőven a millió fölött vagy most hát már. Biztos. Miket meg nem tud az ember utólag. De látod, milyen jó, hogy bevállaltad, mert összességében azért azt kell mondjuk, hogy ez egy sikertörténet. Azzal együtt, hogy megosztó személyiség vagy, kapsz hideget is, meleget is. Én tudom, igen. Hát de én magam is bevallom, hogy sokszor nem nagyon tudom hova tenni egyes reakcióidat, meg viselkedésedet, de alapvetően azt gondolom, hogy jól jártunk egymással. Mondtam neked, hogy belőlem hiányzik az empátia. Nem tudom. Lehet, hogy egy kicsit cinikusabb vagy, egy kicsit... Lenézek embereket. De nem tudom. Én az a baj, hogy veled most itt beszélgetek, vagy bárkivel egy ismeretlennel, mondjuk te nem vagy ismeret, leül ide velem szembe, vagy beáll velem szembe, 2 mondat után azt mondom, hogy ez nem az én emberem. De most akkor ennyien fogalmaztam. És akkor eldöntöttem, és akkor elraktam valahova. És onnantól kezdve engem... És ez valami örökölt, vagy valamit szerzett, tanult dolog nálad? Érzés. De emlékszel esetleg családodban még más tagokra, akik hasonlóan álltak hozzá a dologhoz, vagy egy... Nem tudom, mert apukám, ugye mondtam, meg édesanyám is baromi rég meghalt, és nem tudok válaszolni. De mondom, alapvetően 2-3 mondat beszélgetek valakivel, és el is döntöttem, hogy... És onnantól kezdve én kész, lezártam. Nem is fogok vele beszélgetni. Nem is akarok vele beszélgetni. És hogy tudsz kijönni a feleségeddel? Csak úgy, egy ilyen attitűddel. Hogy ő elvisel engem. Hát azért nem irigylem. Én sem. Ő egy nagyon naív, szerény, becsületes. Mondjuk egy kamionos feleségnek nem olyan nehéz elviselni. Hát én az egy hétben is sok vagyok. Az elején még csak aztán a végén... Én az egy hétben is sok vagyok. Mikor hívnak be? Tessék? Már nézi a végén, hogy... Nem nézi, de én az egy hétben is sok vagyok. Sok vagy, nem? Én a fiamnak is sok vagyok. Szigorú vagyok. Nagyon szigorú vagyok. Hát ha tényleg hiányzik belőled az empátia, amitről még nem győztél meg, én azért nem tartanám kizártnak azt, hogy ez csak egy állarc, egyfajta védekezés részedről. Nem állarc, hanem ilyen is vagyok, meg olyan is vagyok. Tehát, mint hogyha 2 ember lennék, vagy... Hát az legutolsó újításon például ki voltam akadva, hogy az milyen jó, hogy a pótkocsit, hogy aki hozza, az oda van írva, hogy mikor hozza, hova tette. Tehát az zseniális. Na látod, az egy gépjárművezetői javaslatra történt. Hát az egy zseniális. Az úgy, ahogy van, az eddigi legjobb szerintem. Na hát ilyenek kell lennének még. Ne fogd vissza magad, Sanyi, ha ilyeneket? Nem, most már annyira nem. Nem érdekel. Tehát én úgy vagyok vele most már, hogy kapok munkát, megnézem. Megcsinálom. Meg van csinálva. Hát egyet tudnék mondani, hogy például ez is, de most már ez is alakul, látom, mert meg fog oldódni, hogy fölteszitek ugye a kamionos stoppokat, vagy hogy mikor van kamionstop, és akkor nekem a tableten ott nyálazni kell visszafele, azt abba valamilyen dokumentumkönyvtár, vagy valami, azt oda kéne betenni. Hát most érted, én mindig beszállok egy másik autóba.
És akkor ott nyálazom, most vissza kell nyálaznom, de tudod már hány üzenetet? 600 üzenetet, mire megtalálom, hogy na, operáció, mit tudom én, milyen csoport kiküldte nekem a kamionstoppot. És akkor azt szoktam csinálni, hogy na, akkor átküldöm Bluetooth-on, tudod, a saját készülékemre, és akkor mindjárt megvan. Azt nem ide kéne tenni, tudod, abba az üzenetekbe, hanem oda, abba a Docsify-ba. És akkor ugye klikkel mindenki a Docsify-ba. Vagy akkor valami jó kereső motort, vagy valami, de nem tudok rákeresni. Vagy amit mondtam neked, a mai napig nincs bevezetve, pedig ez nekem a szívem izéje, hogy mi annyira hülyék vagyunk, ezt mondtam neked, nem? Hogy akkor is csalunk, amikor nem kéne. Tudod, az akasztásnál. Igen. Hogy egyszerűen nem értem, hogy miért nem lehet kiadni ügyvezetői utasításba, hogy minden egyes ember vegye ki azt a kurva kártyáját. És erre is mondtam a választ, hogy valószínűleg azért nem, mert annyira buták az emberek, hogy egyszerűen nem tudják visszaírni az időt, vagy én nem tudom. Hát tudd meg, hogy óriási nagy nehézség eladni az embereknek azt, hogy kellene csinálni dolgokat, hogy ők nekik van egy saját elképzelésük, valamit már megszoktak, abból kibillenteni, Hát igen, de így akkor is csalunk, amikor nem kéne. Megjegyeztem, jó lesz. Ugrálunk, azt csak oda néz egy rendőr, mit ugrál ez a hülye ember itt a izével? 29 másodpercével. Oda megy, kész vége. Meg is buktam. Van esetleg valami, amit szívesen elmondanál, vagy ami nyomja a szívedet, vagy amit úgy érzed, hogy érdemes volna itt most zárszóként kimondani? Nincs igazából. Mikor kapunk elektromos biciklit? E-bike-ot. Munkáltató most nem adómentesen, bocsánat. Pofátlan vagyok, igaz? Elindítottam a beszerzést. Hallottad, hogy igen. munkába járásra adható, és... Igen, hát abba a mintában mi nem illünk bele, de nem, így vagy úgy, mert nem munkába járásra használnánk a telephelyeken, hanem szórakoztatásra. Aha. De ettől függetlenül nem ez a szempont. És ezért nem vagyunk benne, és akkor ezért... Nincs jelentősége. Egyébként ezen a ponton már nincs jelentősége. A lényeg az, hogy a projektet elindítottuk. És lesz is a telephelyeken ilyen bike sharing rendszer, és akkor be tudod majd foglalni magadnak, hogy amikor Bécsbe, vagy Frankfurtba, vagy Párizsba érkezel, akkor vár rád egy jó kis bringa, és akkor azzal el tudsz menni. Sőt, felszerelés is lesz, és nem ez a tapadós versenycucc, hanem egy kicsit lazább ilyen engem a cuccok nem is érdekelni, így ahogy vagy fölülök. Igen, ez el fog indulni. Csak hát most azért még csak az ilyen elvadult emberek, mint te meg én bringázunk. Azért én most próbálgattam. 4 fokba, 5 fokba. Hú, nagyon hideg volt. Én lefagyott az este, tegnap előtt voltam feleségemmel, amit mondtam, hogy eltűnt a levesbe. Városligetben voltunk, utána Margit-sziget, nem tudom, 29-28 kilométert mentünk. Baromi hideg volt. Bementünk a West Endbe, kicsit melegettünk, ittunk egy kávét, mentünk tovább, Dunapláza, oda is bementünk, ott is melegettünk egy kicsit, és tegnap meg olyan gyönyörű idő volt, hogy mondom, ezt nem hiszem el. Tegnap se volt meleg. Na de a lényeg az, hogy mire eljön a tavasz, és, az egy hónap. És hogyha nem lesz nagyobb balhé, akkor meg lesz ez a lépés is, és akkor remélem, hogy az idén újra felpörög a bringázás és az egyéb ilyen sporttevékenységek, amik jó kis hangulatot, meg kedvet hoznak az embereknek az élethez. Szuper. Sanyi, én örvendek, hogy szót tudtunk váltani, és bevallom, hogy értem ezzel a podcast lehetőséggel, hogy legalább egy kicsit jobban megismerjelek, mert tényleg eddig nem volt alkalmunk alatt a 10 év alatt szót váltani, és nem árt. Én azt gondolom, hogy jobb, ha ismerjük egymást. Még akkor is, hogyha te rálegyintesz egyre másra, akár rám is. Mindenkit nem kell megismerni. Mondtam neked az előbb. Nem osztom ezt a véleményedet, de ezzel világos. Én ezt is meg, tiszteletben tartom a véleményedet, hozzáállásodat, és remélem, hogy úgy alakulnak a dolgok, ahogy szeretnéd. Nálunk nyilván addig vagy, ameddig jól érzed magad, aztán, hogyha tudunk segíteni abban, hogy tovább lépjél, abban is nagyon szívesen. Remélem. Hát innen már szerintem a kamionos téren már csak külföldre lehet menni. Ez a top cégek egyike. Én őszintén megmondom neked, és ez minden túlzás nélkül mondom, hogy eddig életem legjobb munkahelye. És ez nem beképzeltség, és nem a nyalizás, és nem de ebben nagyrészt az dönt, hogy a fizetés. Tehát, hogyha ez a fizetés nem lenne, akkor nem ez lenne a legjobb munkahely.
Mert azért a fizetés az, Hát az nem, első szempont, de az nem is tudom, hogy az első szempont, nem az első, de az egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy tényező. Hát ha az nem van, akkor nem nagyon van, amiért beszélni a többiről, mi? Milyen volt egyébként ez a menet? Ez most elég jó volt, pörgős volt. Ugye az előző időszakhoz képest most mit érzel? Egy kicsit ugye azért megnyugodnak a kedélyek, vagy most más jellegű problémák merülnek fel, vagy így, hogy működött a dolog? Hát szerintem annyira nem lehet még érzékelni ilyen nagyobb változásokat. Jó, vannak ilyenok, hogy visszamondják a munkát, meg kapunk másikat, törlik, vagy valamilyen cserégetések, vagy hogy mi hogy működik. De szerintem elég. Melyik pályán voltál most? Mit csináltál inkább? Hát most francia, Brüsszel, meg angol. Most nem is voltam németben. Mennyi jött össze? 2 hét volt? 2 hét alatt jött össze 6300. Ez most nagyon jó lett. Az azért nem rossz. Hát jó volt, azért volt, amikor csak ilyen 4000, 5000. Hát főleg, hogyha ilyen rövideket, a Brüsszeleket mentél ott, azért az... Hát igen, azon nem szaporodik a kilométer. Nem, meg az angol se túl kilométerbarát. Hát nem, de én szeretem az angolt. Én nem tudom mi az. Sokan azt nem szeretik, de szerintem mikor már átjut az ember, akkor nyugodt. Te vonattal voltál, ugye? Ja, igen. Azzal azért egy kicsit haladósabb. Így van. Na és akkor milyen érzés nálunk dolgozni? Hogy érzed magad? Én jól érzem magam. Szeretek itt dolgozni. Mesélj egy kicsit magadról, honnan jöttél, merre én dolgoztál eddig? Szegeden dolgoztam, Szegeden? hűtős autóval. Ott 3 évet dolgoztam, nem is 4 évet dolgoztam annál a cégnél. Előtte egy 12 tonnáson dolgoztam 2 évet, meg furgonnal kezdtem. És itt vagyok. Tehát akkor ez összesen mennyi? 7-8 éve üzöd ezt a szakmát? Összesen? Hát 21 éves korom óta majdnem. És bejön neked? Még bírod még? Hát muszáj bírni. Hát muszáj, de azért az, Hát amikor... szeretni az biztos, hogy kell lesz a szakmát, mert nem szereti valaki, vagy nem szeret vezetni, akkor az ne is üljön kocsiba. Mert abból csak a baj van. Igen, tehát azért az nem mindegy, hogy rossz ízzel, vagy jó kedvel, vagy kínlódva, mérgelődve, ottan, vagy lelkesen ülsz oda. Azért az... Hát igen, hát már az előző céget is azért hagytam ott, mert már úgy ment be az ember, hogy már elindulni nem volt kedve. Na ott az 1 hét is kegyetlen volt. És mi volt, ami miatt azt úgy megmondtad? Kilométer pénz volt, hajtani kellett hajtani. Mennyit kellett összehozni, hogy megérje? 14 000 mentünk. Azt lehetett hivatalosan, vagy azért ott kellett egy kicsit segíteni hát magadon? Hát kellett segíteni sajnos, ilyen, még az első autókban. Mikróbusz ették, a második az így az már kapcsolós volt, de már amikor a kártyát kérték, én mondom, én most már ezt nem csinálom. A kártyái mondom, engem leüthetnek, mondom, az nem gyerekjáték. Hát sajnos voltak ilyen dolgok, és lehet, hogy mai napig is vannak még a szakmában. Hogy te gondolod, hogy ez még azért működik más cégeknél, vagy azért hát csinálják, de nagyon veszélyes. Azért lassan ez is a szakmából, nem? Hát igen, de hogy mondjam, azért a sofőröket ebben elkergetik az ilyen cégektől. Mert azért, hogy csak kihajtsák az ember gyomrát, mert azért elég ez a 9 óra vezetés, meg mellette sokszor 15 órába se férünk bele. Azért az ember nem fizikailag fárad le, hanem szellemileg. Nagyon ki tudja szívni, főleg, hogyha éjszaka mönt, nappal meleg van, nem úgy alszik az ember, főleg most már majd jönnek a melegök, majd most már kell klímázni. Hát igen, ez nem egyszerű, az biztos. Mik a terveid? Mennyi ideig próbálod ezt csinálni, vagy úgy érzed, hogy ez egyelőre így megfelel az elképzeléseidnek? Ezt fogod belátható időn belül még ezt fogod nyomni hát tovább? Még csinálni akarom, mert ugye házfelújításban vagyok. Ezt be szeretném fejezni olyanra, hogy nekem
megfeleljen, vagy én nekem az én agyamban, ami elpattant, az nekem möglögyön. Azt utána lehet, hogy lazítok rajta, de ez, hogy mondjam, az ember ezt úgyse fogja bírni ráhagyni. Ja. Vagy valamennyire muszáj lesz, mert az egészség lehet, hogy rá fog menni. Milyennek érzed a közösséget? Mennyire, hogyha már így szóba került, milyen a társaság, hogy tapasztalod? Szerintem elég jó. Jó? Sikerült a helyedet megtalálnod a társaságban? Igen. Úgy megvan, hogy szoktunk beszélgetni, ugye így telefonon vagy Zello, ez a CB-szerű de elég jó a közösség. Az irodában is bármi bajom van, szólok, segítség van. Milyeneknek találod az új feltételeket, így most a 2022-es csomag az, hogy látod, mennyire versenyképes? Hát szerintem elég versenyképes. Így amikor a többi kollégával beszélsz szakmában, más cégeknél, akik dolgoznak, hogy látod? Hát az előző cégnél, ahol dolgoztam, ott szoktam egy-két beszélgetni a kollégákkal, de ők le vannak nagyon maradva. Lemaradtak? Hiába kapnak nagy kilométerpészt, ha egyre kevesebb a kilométerjük, mert nem tudják azt teljesíteni, vagy nem tudják teljesíteni, hanem rövid munkák vannak aztán. Hova, Olaszba, vagy merre járnak? Hát Németbe járnak, de ugye minden héten jönnek haza, meg ugye minden hétvégén itthon vannak, de ilyen 6-650 ezer forint az megválassza nekik a... Hát figyelj, azért, ha minden hétvégén itthon vannak, az se rossz, annak is van egy ára. Hát jó, hát azért hazaér az ember pénteken, akkor szombat-vasárnap itthon van. Szerintem sokkal többet ér, hogyha az ember 4 napot van egy húzóba itthon, mint 2 napot. Neked így a 4 napban mindig belesik egy hétvége is? Sikerül úgy alakítani a dolgokat, vagy azért ez jöhet bármikor így hétközben is? Hát az utóbbi időben azért elég sűrűn volt hétvégében. Nem is bánom, ugye, hogy van benne hétvége. Azért a hétvége az csak hétvége, nem? Így van. Főleg a te korodban azért illik elmenni egy buliba, DJ-be, ide-oda. Sziasztok! Peti ugye említette a svájci helyzetet. Itt van egy kis fennakadás, vagy esetleg érdekesebbük, vagy merészebb dolgok. Takács Sándor elnézett egy nap egy rakodási számot a Lufthansa-nál. Így sikerült 2 járatot is össze-vissza keverni. Szerintem majd ólóban lehet rendbe hozni a CMR-eket, hogy valahogy tisztára mossuk az egészet. Az a szerencse, hogy a GPS daták nem lettek kicserélve, úgyhogy az alapján ki lehet indulni a dolgokból, vagy a helyrehozatalból. Van egy olyan kérésem, hogy ránézzünk a naptára, 1,5 hét van még a márciusból, ami azt jelenti, hogy ennek az első 3 hónapnak is a végéből. Nem tudjuk, hogy állunk, ugye, mert csak a januári adatok, belső adatok vannak, Lufthansa régére van maradva. Annyi a kérésem, hogy ha csak lehet, akkor mindenfajta kockázatot próbáljunk mellőzni az elkövetkező 1,5 hétben, hogy tudjunk javítani az esetleges pozíciókon. Köszönöm, más nincs. Köszönöm szépen, ez kiegészíteném, hogy most pont a váltással beszéltünk lent a kollégákkal, előrakos kollégákkal, hogy a TOR 25-ben nagyon bekeményítettek itt a lakaszgatásra, meg leakasztott pótok, meg kimegyünk lerakni helyettetek. Mármint, hogy bocsánat, a kollégák helyett, akik esetleg kiszaladnak az időből. Úgyhogy baromi fontos lenne ezt megértetni majd velük, hogyha beszéltek velük a kommunikációból, hogy időbe szóljanak, hogyha helyettük be kell mozdítani valakit, vagy le kell rakni, mert nagyon könnyen ki fogunk tudni csúszni, mert szigorodnak a beléptetések is ott a TOR 25-be, úgyhogy nem lesz olyan egyszerű majd a mozgás, meg a lerakosgatás egymás helyett, és ez mind ugye a KPI-nak a rovására fog menni megint, és megint késés lesz csak belőle, amiből meg probléma. Köszönöm. Attila? Sziasztok! Nálam minden rendben van. A szervizbe érkezett pultot a Sziget-Szent Miklóson a Rusznán Zsolti gyönyörű szépen leakasztotta, hogy meg volt beszélve. Most rám párat tett el Bukovszki. Most szóltak, hogy lehet, hogy csak hétvégén tudják leszedni ezt a pultot, úgyhogy még várom a visszajelzést, a megbízótól, hogy ez tényleg így van.
Más, nagyjából minden rendben van, illetve ez a 4 autó, ami volt Párizsból, hát lett rá 4 munka, 2 Amsterdam, 2 Frankfurt. Ha lesz még autó, akkor szerintem azokat már nyugodtabb szívvel tudjuk Frankfurt irányába terelgetni, de még várunk rá, hogy mikor foghatók, és mi lesz még az ügyfeleknek a zsebében. Egyelőre nálam ennyi van. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tamás? Nálam nincsen ilyen aktuális napi probléma, én is próbálom előkészíteni a hétvégét a kollégáknak, hogy könnyedén, gördülőmentesen menjen a dolog. Köszi. Köszönöm szépen. Kálmán? Nekem csak egy észrevételem lenne, amiről már többször beszéltünk. Minden nap hallom azt, hogy valaki nem kap meg valami lényeges információt, tehát figyeljetek arra, legyetek szívesek, ha van valakinél információ, az kerüljön át a planningre, mert az okoz itt mindig minden nap némi feszültséget. Félre. Még egyszer felhívnám a figyelmeteket, hogy erre figyeljünk oda. Más nincsen most. Köszönöm szépen. Gyuri? Én még csak annyival egészíteném ki a bolonyai történetet. Hallottok egyébként? Igen. Igen. Igen, tehát a bolonyai történethez annyit fűznék hozzá, hogy ott azért elvártam volna a sofőröktől, hogy ne induljanak el, ne hagyják el az épületet addig, amíg nincs CMR. Tehát azáltal, hogy onnan eljöttünk, azáltal magunkra vállaltuk a balhét, holott ha egyszerűen nem veszik át a papírokat, vagy valamilyen módon jelzik felénk, hogy ez így nem kóser, akkor másképp tudtunk volna tárgyalni. Tehát itt volt egy rés a mi pajzsunkon, és így aztán egy elég kellemetlen éjszakát töltöttünk el azzal, hogy hát se nem tapa, se nem őrzött parkolóban voltunk a dohányáróval, úgyhogy CMR-ünk se volt, tehát még a biztosításunk sem működött volna. Ezt el kell kerülni az ilyen helyzeteket minden áron. Tisztában vagyok vele, hogy valószínűleg az olaszok akartak megmalmozni, tehát az még baljóslatú volt, hogyha az olasz direkt egy ilyen helyzetet létrehozott, akkor már csak egy telefonhívásba kellett volna neki, hogy szóljon a haveroknak, hogy figyelj, 2 kamionnyi dohányáróval, akkor hajrá. Ne hagyjuk, hogy ezek a helyzetek kialakuljanak, ne induljunk el. Igen, lehet, hogy siet haza az olasz, menne, már dobja utánunk a borítékot, amíg nem hagytuk el az épületet, addig nem tudja ránk zárni az ajtót. Erre hívjátok fel, légy szíves a kollégák figyelmét, illetve remélem, hogy azok a kollégák, akik nézik majd ezt a podcastet, mert felvettük ezt a 11-est, veszik az adást, és nem tesszük ki magunkat ilyen vészhelyzetnek. Kéthetes ciklusokban? Két hét. Ja, hát kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz most, azért 2 hét múlva már előbbre leszünk ebben az ukrán őrületben is, akkor talán már jobban látjuk, hogy mi lesz belőlünk, vagy hát mi lesz ez velünk. a benzinválság is, hát ez hogy nincs a benzin. Most pont próbáltam beszélni a Zolival, hogy csak nem vette föl, de majd visszahív, hogy most azt sem tudom, hol tankoljak. Mert közben hát, hallottam, hogy Lébénynél nincs, akkor úgy terveztem, hogy lehet, hogy megállok Miklóson. Mm-hmm. Ja, hát őrület. Legyen, amivel szórakozni az embernek, hogy ne unja magát, igen, igaz? Hát azért ez nektek nehezebb összehangolni azt, hogy hol tankoljanak, hol nem. Mert igazából kint ugyanannyi az üzemanyag, mintha itthon nem lenne megfogva az ára. Mm. Hát igazából sokra nem megyünk ezzel a megfogott árral sem, ha egyszer kimentünk, akkor már igen. Vége van a dalnak, és ez édes kevés az, amit itthon tudunk mi tankolni egy ilyen 2 hetes ciklus alatt. Igen. Na és mesélj magadról, mióta üzöd ezt a 2 éve. Mesterséget? 2 éve? 2 éve. És mit előtte? Előtte fűtésszerelőként dolgoztam a Budapesti Műszaki Egyetemen, és hát igazából mint karbantartó fűtés. És mi adta az ötletet, hogy ez egy ilyen gyerekkori? Imádok vezetni, meg ilyen gyerekkori álom volt. És akkor egyszer csak úgy döntöttél, hogy elég volt a fűtésszerelésből, most már itt az ideje kilépni az életben? Nagyobb világába, igen. És bejött a számításod? Egyébként, tehát itt igen. Az előző ciklus, azt nem tudom, mondhatom-e így. Nem fontos. Ott nagyon nem. Ott tényleg csak egy rendszám voltam, semmi más. Ők tanítottak be, mondjuk így, de semmi pénzzel nem mennék vissza oda.
Én nekem például a szomszédom a Tomsics Attila, és hát most már csak volt, mert sajnos elköltöztem, és amikor én meghallottam, hogy ő itt van, nekem igazából ez volt a célom, amikor a kamionos jogsit elkezdtem, hogy én itt akarok dolgozni. Tényleg? Na, ez jó hallani. Csak ezért csináltam meg az ADR-t is, mert a másik céghez nem kellett. És honnan hallottál rólunk? Vagy még Attilától. Attilától. Igen, hát ő egy öreg motoros. Igen. És mi a terv? Mennyi ideig? Vagy távlatilag is ezt akarod csinálni, igen. Vagy ez egy fejezet így az életedben? Nem. Én szeretnék azért nagyon sok időt eltölteni itt, amennyit lehet, mert én szeretem ezt csinálni. Melyik részét szereted? Vezetés konkrétan, vagy az életforma úgy összességében, vagy ez is, az is? Igazából így összességében az egészet. Jó, vannak benne nehézségek, főleg így most például pont beszéltük a srácokkal lent, hogy most ilyen költözés, lakásfelújítás, benne vagyok ilyenekben, és most 2 hétig így minden megáll. Ez nehéz benne, de viszont már vártam is. Nekem az 1 hónap otthon, az nagyon sok volt. Határoz? Nem túl? Türelem kell hozzá csak. Hát az kell. Türelem kell hozzá csak, mert ott a román-bulgár határ, meg visszafele Vidinnél ott azért tud lenni elég nagy sor. Ahhoz kell türelem. És ilyenkor mit szoktál csinálni? Olvasol, vagy internetezel, vagy? Sorozatot nézek. Sorozatot nézel? Amíg a határon állok, addig igen. És miket nézel? Podcastet például. De így, amikor sorozatot nézel? Mindent. De akkor ilyen online, vagy letöltöd magadnak otthon? Én otthon letöltöm ezeket, és így elhozom magammal. Egyszerűbb, mert azért... De meg nem zabálja azért annyira az internetet. Igen. Az úgy jobb sokkal. Igen. Olvasni inkább akkor szoktam, amikor így megállok, és így elalvás előtt. Attól jól el lehet aludni, igaz? Kikapcsol. Nem az van, hogy azon agyalok, nem felpörget, hogy oké, megálltam itt, akkor kell pihennem 9 órát, és akkor erre menjek, arra menjek, itt dugó, lezárások, ez nincs, könyv elő, picit olvasok, és akkor utána így jobb. És sportot nem próbálod meg? De. Most kezdtem el futni, ami még csak ilyen gyors gyaloglásszerű. Biciklizni azt szoktam, csak most ugye télen nem hordtam magammal, de van. Mert azért az nem ártana, hogy egy kicsit, ha már így arról beszélünk, hogy mivel tudod magad jó közérzetbe tartani, könnyen elaludni, muszáj felkelni, azért a te korodban még érdemes odafigyelni, hogy ne alakuljon ki egy olyan habitus, ami aztán egy idő után elnehezít mindent. Tehát ha mondjuk megállunk Németországba, Weibokba, vagy Franciaországba, és simán elmegyek, így elsétálgatok magamnak. Hogy oldod meg a kaját? Viszel magaddal, vagy mi a te stratégiád? Hát, viszek el magammal, de azt én még nem tudom annyira jól megoldani. Azzal még küzdök, hogy lehetne jól. Mert amit elhozok, például ilyen kenyér, szalámi, felvágottak, bármi, ilyesmi, nem mindig tudom megenni mind. Mert vagy megromlik, vagy valami lesz vele. Ezért az étel az még egy ilyen sarkalatos pont. Abban még nem alakult ki egy ilyen rutin, hogy pontosan hogy lehetne ezt jól csinálni. Többekkel beszéltem már, hogy valaki megfőz 1 hétre előre otthon. És akkor mit csinálsz? Inkább szendvicseket rákcsálsz, vagy? Inkább rendelni szoktam. Hogy? Van egy ilyen applikáció, amivel tudok rendelni minden országba. És akkor hogy parkolóba kirendeled magadnak? Igen, és kihozzák. Nem mondod. Komolyan. De nem is hallottam erről. Horvátországban, Bulgáriában is, Franciaországban, ugyanúgy német, osztrák, holland. Döbbenet. És ilyen pizzafutárszerű? Például, de van, hogy rántott húst, vagy valamilyen sztéket, vagy valami ilyesmit rendelek. Akkor is, hogyha autópályán vagy? Kinti parkolóban? Volt vagy már rá példa, a Vejbaki Esszókútra már rendeltem ki, és kihozták. És ennek van valami felára, vagy ez? Nincs. És jó árfekvésben van? Relatív, ugye? Kicsit drágább azért. Hát euró árfolyamtól is függ, ha forintot váltunk át, de körülbelül egy nagyon picit drágább, mint az itthoni.
De ha más nincs, akkor meg szoktam oldani így. Hát azért mindig jobb, mint hogyha... Mint ha nem eszek semmit, mondjuk. Semmit, vagy szendvicset ennél. Igen. Ilyen benzinkutas szendóknál nincs szarabb. Hát, azt még nem próbáltam. Pedig azt is éveken keresztül azon értem, de biztos, hogy annál egy főtt sültétel az nagyságánál kell jobb. Persze. Ha már így az anyagi oldaláról szó került, akkor neked így hogy jön ki a lépés? Abból, amit megkeresel, mennyit tudsz félretenni, vagy hogy osztod be? Félre tudok tenni. Most nem, mert ugye most minden elmegy a lakásokra, de amúgy jól kijövök belőle. Uh-huh. Tehát amíg kint vagy, addig az önköltséged, az ezek a kajarendelések, meg igen, más nem nagyon van. Más nem. Uh-huh. Mondjuk, ha nagyon megszalad így a kaja rendelés, akkor az csúnya összeg tud lenni hónap végén. De mennyit kell számolni egy alkalomra? Egy 40-50 euró? Nem, annál kevesebb. Nem. Én szerintem a legtöbb, ami rendeltem eddig, az 35 euró volt. Uh-huh. És akkor az 2 napra volt. Uh-huh. Csak azért, ha mondjuk azt számolod, hogy rendelsz még minden másnap, mert olyan helyen állsz meg, igen, akkor akár egy 300 euró is elmehet. Nagyon sok tud lenni, igen. Az azért már. És azért, hogyha azt forintosítod, akkor az úgy sok. Jó, hát persze. De egyébként fizetésügyileg én azt mondom, hogy én meg vagyok elégedve azzal, ami van. Jó, hát sose elég nyilván, és a duplája volna azt is ugyanúgy el lehetne költeni, ezért nem is arra kérdeztem rá, lehet költeni hogy jó a pénz. Hát a pénz az olyan, amilyen van, akinek semmi nem elég, és itt a lényeg inkább az, hogy tudod te beosztani, és mennyire tudja az életcélodat és az elképzeléseidet szolgálni. Beosztani nehezen, mert mindig van valami, amit meglátok, megtetszik, muszáj megvenni, uh-huh. de teljesen jól meg vagyok belőle. Uh-huh. De inkább a menős oldalon vagy inkább ilyen előrakós, kisegítős... Engem nem zavar egyik se. De mi a te személyes tapasztalatod? Mi az, ami gyakrabban előfordul? Modulban is szoktál menni? Én azt se tudom, hogy mi az. Most ez így lehet, hogy rosszul hangzik, de én például szerintem sose voltam abban. Vagy ha voltam, akkor nem tudtam róla. Nem tűnt föl. Nem szólt senki neked, nem szólt senki, hogy figyelj modulba vagy. Nem, én nekem ez így nem tűnt föl. Igaz, hát most, hogy talán többet megyek. Talán inkább. Tehát kilométerben ez mennyi, hogyha nem indiszkrét? Hát a 10 000-et megközelíti havonta. Kivel szeretsz dolgozni, hogyha van olyan fuvarszervező, akihez, hogyha hozzá kerülsz, akkor úgy jobban passzol a szó, vagy nincs így különösebben? Különösebben nincs. Én azokat szeretem, akiket el tudok érni, hogyha kérdésem van hozzá. Mert sajnos néha van olyan, hogy a diszpécser nem tudja azt, amit a fuvarszervező esetleg tud. Én például azt hiszem az Adri szokta azt csinálni, hogy ő elküldi a telefonszámát az SMS-be. És én szerintem az tök jó, mert ha bármi kérdés van, akkor föl tudom őt hívni. Persze. És választ is tud adni? Persze. Tehát konkrétan a T-portban, tehát a T-driverben lesz egy olyan applikáció, hogy a fuvar után te az észrevételeidet azzal a fuvarral kapcsolatban fel tudod vinni. És lesznek ilyen gyakran előforduló válaszok, ne kelljen neked azt megfogalmazni, hanem az feldobja neked, te csak ráklikkelsz arra, hogy mit tudom én, a felrakóhelyen várakoztattak, vagy nem volt jó a cím, vagy mit tudom én. Ez egyébként nem egy rossz ötlet. És akkor arra rá tudsz klikkelni, és akkor ha ráklikkeltél, akkor feljön egy következő ablak, ahol megint több válasz van, ami részletezni tudod, hogy egyébként azon belül mi lehetett az oka, vagy mi történt, és akkor a legvégén még egy szöveges rész is, amit hogyha valamit nagyon hozzá akarsz fűzni, akkor oda bepötyögöd, sőt ide gondolkozunk azon, hogy egy ilyen hangfájlt tudjunk felvinni, tehát úgy, ahogy a Messengerbe lehessen hallani, mondjuk akár szóban is ugyanazt. Szóba bemondjad akkor oda, hogy mi történt konkrétan. És akkor ennek a kommentnek legyen egy
értéke anyagilag, tehát hogy csak egy minimális hozzáfűzni valód volt, akkor az, mit tudom én, 2000 forint, ha viszont részletekben menően kifejted azt, hogy nem volt jó a cím, ahova mentél rakodni, mert rossz cím van még a mi adatbázisunkban, a jó cím a következő, és ott ide meg ide kell menni, meg ott érdemes parkolni, meg egyébként van egy italautomata, mit tudom én hol, és hogyha ez egy ilyen jó, használható, tartalmas üzenet, akkor az egy 10 000 forintot ér. Én szerintem ez egyébként teljesen jó kezdeményezés. Az, hogy ezt honoráljátok anyagilag is, én ettől remélném azt, mert ugye egy ilyen applikáció akkor működik, hogyha az emberek használják és beleírják azt, ami van. Nem azt, hogy bunkó volt velem az ember, mert az senkinek nem hasznos, mert lehet, hogy éppen rossz napja volt, vagy bármi. Hányig gurultál? Hány évet voltál tengelyen? 11, majdnem 12. De nálunk? Itt 4. 4. És akkor itt is inkább oktatást nem is hozták, úgyhogy az ment. És akkor, ha jól emlékszem, talán Sécz Tibi csábított téged is, vagy hogy a hát hogy... ő is, vagy akkor még Troznai volt, úgyhogy, de ez is egy kicsit a meglepetésképpen, hogy emlékszek, hogy hazaértem, akkor is 4 kézzel valakivel, és egy hét itthon hívtak, hogy nem jönnek be. Akkor már szőnyegszélen, mondom, hogy nem voltam soha szőnyegszélén, de hát akkor jöjjünk be, azt meglássuk, hogy mit akarnak tőlem, és kb. Akkor így ugyanitt pont itt elbeszélgettünk. Akkor egy hét után az december 1-én kezdtem is. Akkor egy hónapot akkoriban betanítás. Diszpécserként kezdtél, ugye? Persze. Ami nem is baj, mert az nagyon jó. Az sok mindent megtanít. Nagyon nagy alapokat ad neked az egészhez, a rálátás, az egész rendszerre, működés, minden, abszolút minden. Úgy műszaki oldal, tervezés, szervezés. Igen. És az átállás az egyik oldalról a másikra nem volt zökkenő? Hát nem volt nagyobb probléma, de jobban szerettem a diszpécsert. Úgy éreztem, hogy többet tudok tenni, többet megoldok, ott mindig a megoldás. De ilyen praktikus ember vagyok konkrétan, és akkor meg kellett oldani. Most nem csak egy lerakás, akár egy műszaki problémát is, amit mondjuk sokan például nem tudtak, vagy úgy nem voltak, és rengeteget meg tudtál oldani. Jöttek a válaszok, és akkor az úgy éreztem, főleg, hogy éjszaka voltál, bejöttél, összeraktad magadnak, átnézted a kis hibákat, és mindig van hiba a rendszerben, azokat kijavítottad, amit úgy volt, és akkor beosztod szépen magadnak az időt, és végig levezényelted az egészet. És akkor ezek a jók voltak, ezt szerettem, főleg az éjszakás műszakot, tehát én éjszakai bagoly vagyok, hát ebből adódóan is itt is éjszaka mindig mentél, az ember hozzászokott. Főleg a beosztás, ami van a diszpécsereknél, ez a 4 nap szabad, a 12 óra, ez is nagyon tetszett. Igen. Az egy jó volt. Hát igen, utána megjött az átállás, lehet munka, mindig azt mondtam ott kint is, hogy ezt kell csinálni, figyelj, munka, meg kell csinálni, mindegy, hogy ide tesznek, akkor ezt csinálod, ott teszed, azt csinálod, és nincs semmi baj. A fuvarszervezésre mióta kerültél át? Hogy is volt, 3 év, most már decemberben lesz 8 év, 3 év a diszpécserszék, ami különben szerintem kb. Egy ilyen maximum 3 év, mert eléggé kimerítő, főleg a telefon, meg a nem megfelelő hívások, mondjam úgy, buta hívás, vagy nem is tudom, hogy fejezzek ki, ami lemerít. Amikor konkrét problémákkal jönnek hozzá, és komoly kérdéseket tesznek fel, az oké, mert egyértelműen van a problémák, de amikor ugyanazok merülnek fel, akkor meg kicsit az úgy nehéz. És akkor most van 5 éve lassan. És akkor ott a felosztás, hogy a pótkocsi másképp voltak meg, akkor a pótokat tehát pótozással kezdted? Persze, mindennek megvan így a szép ellépése, hogy átlást. Abszolút. Mert csak úgy látod át az egészet, és az is nagyon volt, mert akkor még Andi Tamás tervezett nagyjából, és akkor úgymond én dolgoztam alattuk, és én kicsit más szemmel látom, mint ők az vezetési időket, pihenőidőket, a pótkocsinak nem kell pihenni, nem kell semmi, csak ott kell legyen, nem akkor táblázatból kell dolgozni, mert tudjuk, hogy hamarabb őrül, vagy nem őrül, vagy hogy szedik le azt az árut, és akkor már tudsz nyúlni, hogy hiába nekem ott van, hogy akkor üres lesz, nem lesz üres, meg ezeket a dolgokat. És akkor mindig oda tudtam nekik is idézőjelbe szólni, vagy mondani, hogy hát igen, vigyázz, nem biztos jó lesz, emiatt, mert nem fogják leszedni. És akkor nekik is volt egy ilyen visszacsatolás, ami nagyon jó, amit most egy picit például hiányolok a rendszerből, mikor saját magad pótozod, értesítesz, meg osztasz is, mert nincs egy visszacsatolás, hogy akkor mit hibáztál, így is hibázunk. Így is belenézünk egymás munkáiba, mi tervezők, és szólunk egymásnak, de mikor volt egy pótosod, tegyük fel, amikor terveztél, akkor mindig egy kicsit másképp nézte, és szólt, és szóljon is. Hát.
Persze. Egyértelmű, ez jó. És akkor a pótozás után mit örököltél meg? A pótozás után a tervezés, kezdtem Bécset. Bécs volt, jó pár hónapig, fél évig, és az per kb. Minden területen megvan a sajátossága. Ez nagyon érdekes. Minden megvan a sajátossága. A Bécs, ez a hazajövés, hát minden oda megy ki. Támogatást csak itthonról tud kapni konkrétan, mert más nagyon nem tud az itthoni szabad kapacitásból, amikor van, ahogy van. Úgyhogy itt a hazajövetelek. Ez a másik azért volt számomra úgy egy kicsit jó is, mert nekem mindig ilyen sarkalatos volt, hogy a sofőröket hazahozzuk időbe. Most oké, kimegy és dolgozik nekem ott 3 hetet, és húzza az igát, vagy nem, dolgozik, tegyük fel, szóval tényleg csinálják, de attól függetlenül, amikor haza kell, hozz haza. Nem tudod, fölhívod, megbeszéled, vagy találsz egy megoldást, és hazahozod. Mert hát saját tapasztalatomból, és nem itt a Prévon, hál' Istennek, hanem az előző cégeknél, akkor ez egy kicsit nekem mindig fájt. Ha haza kell, jön, akkor jön haza. Ilyen otthon pihenjen, csináljon, amit akar, és akkor kell dolgozni, akkor jön és dolgozzon. Szóval kb. És akkor ez jó volt Bécsben. Például sokan dolgot meghoztam, meg kell hozzá a döntéseket, hogy beérkeztek péntek este vagy szombaton, nem volt semmi munka. Legközelebb hétfőn. Kiszállós lett volna, lehet, hogy hétfőn kiszállós vagy szombaton, és nem tud behozni. Akkor inkább áldoztad egy üres átállásra, hazahoztad, összeültetted. Igen. Mert az embernek is jobb a feelingje, jobban érzi magát. Persze. És fizetsz neki 2 napi díjat, minek? Így van. Ezeket meg kellett hozni. Ezt mindig is, én is így láttam. És akkor mostanában? Hát utána jött Frankfurt egy jó kis ideig, és most a Párizst, amit mondják, Párizs, hogy az neked úgy külön jobban fekszik, ugye? A francia nyelvtudás miatt? Hát akár azért nem is. vagy szoroz? Nem annyira, de igen, van kicsi rálátás az egészre, de viszont Párizs változó, nagyon változó. Most például nagyon sok kocsi volt egész héten, és a múlt héten is jöttek ezek a tapamunkák, és rengeteg munka ment föl Párizsba. Úgyhogy nekem most ilyenkor könnyű. Mikor van kocsid, és van miből osztál, az könnyű. Akkor nehéz, amikor nincs kocsid, miből osztál. Amikor így van kocsid, akkor könnyű beosztani, megfelelően ki tudod adni a szabadkapit. Tehát most is van még bőven áru kifele Párizsból? Tehát hogyha van a szabad kapacitás, rögtön el lehet kattintani? El lehet. Hát ez nagy dolog. Évekkel ezelőtt az volt a nagy nehézség, hogy onnan elhozni valamit. Ha emlékeim nem csalnak, 2012 nyarán kezdtem először a Prévonnál, és 14 decemberig voltam, egy ilyen 2,5 év volt a sztori. Hát akkor még azért más világ volt, sokkal kisebb volt a cég. Akkor voltak a régi szép idők. Akkor nem azt gondoltuk, hogy azok a régi szép idők, de most is a régi szép idők vannak egyébként. Megmutatlak, hogy így van. Holnap úgy fogunk a mai szívásra, meg kínlódásra, meg mérgelődésre gondolni, hogy a régi szép békebeli idők. Így van, tehát az idő megszépíti az emlékeket, ugye, minden relatív. És akkor még nem volt ez a 24 órás diszpécser szolgálat, hanem ilyen éjszakai ügyeletes volt, és akkor az lettem én. Hát úgy voltam vele, hogy egyke vagyok, egyedül vagyok, fiatal vagyok, miért ne csináljuk, aztán így este beügyelgettem. Ugye akkor Sésztebitől vettem át még ezt a stafétát, így van. Úgyhogy ez ment úgy egy évig, és akkor utána kezdtem a beosztással foglalatoskodni. Akkor volt még ugye Kijén Attila jobban benne ebben, meg Jakub. És így van, igazából az a 2,5 év az, amit itt töltöttem. Hát elég intenzív volt, ez biztos. Főleg ha úgy veszük, még akkor olyan munkarend volt, hogy is jártam be valamikor ilyen, azt hiszem délután 2-kor kezdtem irodában, este 10-ig ugye irodai szolgálatban, és akkor utána még másnap reggel 6-ig ilyen ügyelet szinten. Hát ugye akkor még nem volt ilyen komoly éjszakai mozgás, mint most. Akkor elég volt egy ilyen kis ügyelet, ha éppen valami gond volt, akkor este felvette az ember a telefont. De érdekes volt, jó tapasztalat volt, meg rengeteget tanultam, az biztos. És utána kaptam egy lehetőséget egy volt kollégina által, aki ugye kikerült Svájcba, és akkor én is úgy voltam, hogy megpróbálom még egyszer ezt a külföld dolgot. Ígéretesnek hangzott, meg még akkor is, mennyi voltam, én 24 év körül jártam, azt hiszem, akkor még úgy voltam vele, hogy nem volt család, akkor még ezt megpróbálom. Nem bántam meg,
megtanultam németül, kerestem egy kis pénzt, konténerszállítmányozásban dolgoztam, úgyhogy a fuvarozásnak egy másik ilyen sajátos válfaját, az intermodális szállítmányozást sikerült így irodai oldalról megtapasztalni. És akkor ez volt egy kb. 4,5 év kint, és utána családi okok miatt haza kellett jönnöm, úgyhogy ez volt, úgyhogy ismét itt kikötöttem a horgonyamat, ha úgy vesszük. És milyen a munka? Nyilván most már hozzászoktál ahhoz, hogy más milyen, mint amikor lehet, hogyha tudtad volna, hogy már mi vár rád, akkor nem is annyira kapkodtál volna a lehetőségért, hogy visszagyere. Hát nézd, mindenképpen más. Ugye kinőtte magát a cég, más vállalati struktúra, sokkal többen kell együttműködjünk a napi rutin munka folyamán. Ugye nagyon sok felé vannak osztva a területek, úgyhogy ezáltal úgymond a munkavégzésünk érinti mindannyiunk területét, ha úgy vesszük. És hogy mondjam, az elején voltak nehézségek persze. Amíg az erőviszonyok kialakulnak, az ember visszarázódik ebbe a fajta munkamenetbe. Ugye eleve maga, hogyha már a svájci munkavégzéssel hasonlítom össze, akkor maga intermodális tevékenység teljesen más, gyökeresen más. Az azért kiszámíthatóbb, sokkal nem? kiszámíthatóbb. Tranzitidők sokkal hosszabbak. Így van, és teljesen más követelményrendszer van, más alapelven működött a cég. Itt a légijáru fuvarozásban azért rengeteg változó van, rengeteg variáció van, rengetegféle lehetőség van, és ezeknek a kombinációját úgy optimálisan kitalálni, hogy ez mindenkinek jó legyen a beosztás szempontból, a menetrend szerint, hogy ne késsünk semmivel, a sofőrök is fussanak. Ugye ez egy ilyen olyan koreográfia, sok mindennel összefügg, és azt gondolom, hogy egy ilyen intermodálissal összehasonlítva sokkal több múlik az emberek teljesítményén. Ez így van. Tehát ott megtervezted, honnan, hova kerül az a konténer, ha bármi csúszás volt, azt úgyse tudtad befolyásolni. Persze, nem így van. Nem tudtad volna biztatni a vonatot, hogy haladjál már jobban, vagy ne vedd ki azt a pihenőt, vagy... Ez így van, tehát hogy késik a vonat, nem rakják fel a konténert a hajóra, stb., akkor az... És az ügyfelek is hozzászoktak ahhoz, hogy azt tudják, hogy mikor indult el az áru, de hogy mikor érkezik, az... Így van, az egy képlékeny dolog. Úgyhogy ott voltak olyanok, hogy napokkal később raktunk le valamit, vagy raktunk meg valamit kapacitás függvényében. Itt ugye meg percek számítanak, hogy pontosan megérkezünk a Frankfurtba, Bécsből a Lufthansa-val, vagy sem. Úgyhogy igen. Viszont ehhez képest pedig sokkal, hogy is mondjam, több ráhatása van az embernek az egész folyamatra. Itt azért számít a te... Tehát be is tudok avatkozni, hogyha kell, és hogyha elég ügyes az ember, vagy jó rálátása van a dolgokra, akkor talál is megoldást. Itt azért több vagy, mint gép. Hogyha ügyes vagy, ha rátermet vagy, vannak ötleteid, akkor azokat ki is tudod vitelezni, tudsz érvényt szerezni nekik. Míg egy olyan rendszerben, mint az intermodális, ott te se vagy több, mint egy fogaskerék a nagy globális. Így van. Nehezen mozgó, lassan forgó, csikorgó, de végül is kiszámítható gépezetben. Így van, viszont ehhez képest meg a sikerélmény is sokkal nagyobb, hogyha az ember megoldja. Hát a sikerélmény is, meg a stressz is, meg a frusztráció is, amikor nem jön össze. És te egy meglehetősen lelkiismeretes típusú kolléga vagy, ennek minden előnyével és hátrányával, meg lelkizős is, tehát azért sajnos nem tudom, hogy amikor akár tőled független okoknál fogva is valami nem úgy jön össze, akkor az azért rendesen meg tudja cibálni a lelkedet. Hát igen. Szoktam cifrán beszélni, nem tagadom. Hát igen. Meg hát igen, szoktam azért stresszelni persze. Hát ez ezzel jár. Idővel azért, ahogy az ember egyre többet tapasztal, és egyre többször kerül nehéz szituációba, akkor... Előbb-utóbb ráébred, hogy így is úgy is van másnap. Így van, és így is úgy is van mindig megoldás. Hogy állsz a bringázással? Elkezdted már, vagy még várod a szebb időt? Nem kezdtem, még várom a szebb időt. Most jön egy szebb hétvége, remélem, hogy nem lesz olyan esős, mint múltkor. Akkor nyerekbe pattanak, utána egy hosszú húsvéti hétvége jön,
akkor viszont dolgozom végig. Igen. Így van, úgyhogy húsvét hétfőn azutáni kedden teszem le a munkát, és akkor van egy kis pár nap szabi, egy kicsit megnyugszom, és akkor tervezem 1-2 napot kicsit összekapni magam. Hát igen, az azért biztos, hogy jót tenne, mert most még itt van az ide, amikor és a tavasz, igen. És a... Hát meg ki kell szellőztetni a fejet, na, tehát... Igen. Tudod, hogy hány olyan embert ismerek, aki ugyanolyan nehezen szánta rá magát, mint te? Persze mindig megvannak az enyhítő körülmények, meg a kifogások, meg egyebek, és valóban idő sosincs a szabadidős, meg a sporttevékenységekre. De ha mégis eléred azt, hogy elkezd, és az első 2-3 alkalom, az tényleg az első 2-3 alkalom nagyon fontos, hogy ne hajtsd túl magad, ne legyen rossz élmény ez, és akkor függővé tudsz válni. Uh-huh. És az a függőség, az egy pozitív függőség. Mert tudod, a függőség az egy olyan dolog, amiről egyszer szívesen beszélgetnék itt valakivel, mert biztos, hogy a kollégáknak is rengeteg rossz szenvedélye van, mivel kapcsolatban jó volna egy kis információ. De igen, tehát minden függőség, ami jó, ami jól esik, ami az érzésedet megdobja, és itt azért különösen a tudatmódosító szerekkel kapcsolatban használjuk a függőségnek a fogalmát, holott a munka is például előbb-utóbb, a munka vonatkozásában is előfordulhat a függőség. És a sporttevékenységgel kapcsolatban is van ez, hogy hozzászokik az agy, és akkor akarja és kívánja, és én bevallom, én függő vagyok. Tehát, hogyha heti 4-5 alkalommal legalább nem megyek ki, akkor szabályosan olyan elvonási tüneteim vannak, mint egy drogosnak. De ennek viszont én jelen pillanatban még csak hasznát látom. És én azt gondolom, hogy neked is, szellemileg is, és fizikailag is azért nyilván ezt azért is hasznos erről beszélnünk, mert a te testalkatodban nagyon sok kollega rendelkezik, ez a szakmának egyfajta sajátossága, és ez nyilván nem írható felül. Van egy alapképlet, amin módosítani lehet, de a képletet kicserélni nem lehet, de biztos, hogy azért sokat lehet javítani rajta, és én nagyon büszke lennék rá, hogyha mit tudom én, egy 6 hónap múlva, vagy 9 hónap múlva újra leülnénk ide beszélgetni, és azok után, hogy arról beszélgetnénk, hogy hál' Istennek túl vagyunk ezen a vérzivataros időszakon is, és a gazdaság is normalizálódott, és kurva jó körülmények között megint jó pénzt lehet keresni, és van is amire eltölteni, és te is úgy vagy vele most már, hogy sokkal jobban érzed magad a bőrödben azáltal, hogy heti 4-5 alkalommal kimész, és rá tudsz szállni 1-2-3 órát, hogy feldobd magad. Rajtam múlik. Fejben dől el. Számon kérjük rajtad, itt most nagyon sok ember előtt nem csikartam ki belőled az ígéretet, mert nem hangzott el az ígéret, de ha ezek után nem történik meg, akkor az azért, tehát így egyfajta ilyen nyomasztás is ez a dolog itt most. Szeptemberben beszélünk, az kb. Fél év. Na, hát ha életet áld nekünk a Jóisten, szerencsét, hogy itt legyünk, akkor beszéljünk róla. Akkor meg is lépem. Na, mesélj egy kicsit magadról. Hát én lassan 5 éve dolgozom itt a Prévónál, még diszpécserként kezdtem 2017-ben, most lesz valamikor azt hiszem áprilisban 5 éve. Igen, emlékszem, csak tegnap volt. Így van. Most áprilisban 5 éve, diszpécserként kezdtem, aztán utána ott voltam csoportvezető, és úgy kerültem át az operációra. A tervezést azt meg tavaly nyár óta csinálom. Először Bécs volt egy darabig, és ősztől valamikor én szeptember-október tájon vettem át a Frankfurtot, és azóta. Hát azért az nem egy kispályás történet. Hát igen, jön neked vastagjából mindig. Kell vele küzdeni azért, kapacitás hiány az jelentkezik ott is. Főleg ott, igen. Napi szinten. Hát főleg a szerda meg a csütörtök az, ami netsz, és a többi az úgy nagyjából tervezhető, összerakható, ez a 2 nap, ami elég kemény ebből a szempontból, igen. Hát igazából
az a megegyezés így köztünk, hogy mindenki a tőle induló összes munkát értesíti. Tehát, hogyha mondjuk egy Budapest, Amsterdamot akasztunk 2 helyen, akkor aki itthonról indította el a munkát értesítésben, az fogja végigértesíteni az egészet. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy a Frankfurtból induló munkákat nem annyira akasztjuk, mert az ugye pont középen van, tehát nagyjából vagy egy sofőr, vagy egy 4 kéz viszi ezeket végig, nem úgy, mint az itthonról indulókat, amiket azért úgy feldarabolunk. Úgyhogy nekem akasztásból nincs olyan sok, ezáltal az értesítés része egy picivel talán egyszerűbb. Hát igazából, hogy hány rakodásunk van, ez ilyen 20-30 sac per kb. Ebből mondjuk szerintem hát napi átlag egy 20 biztos, de van, hogy több. És ezeknek a szépség hibája az, hogy eredetileg, vagy normál időkben ez úgy kéne kinézzen, hogy egy fel egy lerakás, de amíg lerakjuk, lehet, hogy 3-szor kimegyünk. Tehát ez egy fel 3 le, ugyanúgy nagy nehezen sikerül. Hát sajnos vannak ilyenek, meg nyilván azért rengeteg olyan munkánk van, amit már előrakással tervezünk, mert vagy lerakással, de nem fér bele. Most vannak ezek a Frankfurt-Himbergi munkák, eddig teljesen egyértelmű volt, amíg volt benne ellenzi, hogy a Frankfurt ellenzi Himberget, ezt muszáj volt előrakni Frankfurtban meg ellenzében, mert különben nem érünk le vele Bécsig. Most lett benne egy annyi könnyítés, hogy ellenzé már nincsen benne, viszont így se fér bele sajnos, mert 18 órás a felrakó, és délelőtt 10 előtt nem szedik le Bécsben az autót, tehát itt is vagy előrakás, vagy lerakás, vagy 4 kéz. Tehát azért vannak olyanok, amikkel már így tervezünk természetesen. Most elég sok új ember van a fedélzeten. Ez jelent sok többlet problémát, vagy viszonylag jól veszik az akadályt? Hát én azt gondolom, hogy relatív ügyesek. Tehát van egy-kettő nyilván most, ha új embereket vesz fel az ember, ott lesznek jobbak, rosszabbak. Tehát, hogy nem lehet ezt egy beszélgetés alapján, meg egy felvételi 100%-os mértékben kiszűrni, hogy kiből lesz a cserebogár. Így van. Én azt gondolom, hogy nagyon sokat segít Lajának a munkája is, aki azért úgy trenírozza őket itt indulás előtt, elmondanak nekik mindent, illetve még indulás után is azért ők beszélgetnek velük, hogy halad, mi újság, mi a helyzet, megy, nem megy, mi a gond, illetve a diszpécseri gárda is most már, hát a kemény mag az olyannyira összeszokott, hogy ők is azért tudják támogatni az ő munkájukat, ezáltal a miénket is. Én azt gondolom, hogyha előre tudják, hogy egy adott fuvarfeladatnál mi az elvárás tőlük, illetve annak mi a kis trükkje, vagy hogyan kéne ezt megoldani, akkor lehet velük beszélni, illetve meg tudják csinálni ezeket. Akkor van probléma, hogyha olyan új dologgal találkoznak, amit nem igazán tudnak, hogy oldjanak meg. Az elején vannak, nem akarnak kérdezni, mert bizonyítani akarnak mégis, és akkor futnak bele esetleg olyan hibákba, amik aztán hátráltatják majd másnap a dolgot. Nyilván oda kell rájuk figyelni, viszont mivel most kerültek ide, jó részükben azért benne van az igyekezet, a bizonyítási vágy, ami azért elég sok dolgot tud ellensúlyozni. Van esetleg valami kérdésed, vagy szerinted lesz olyan kérdés, amit a kollégák feltesznek, és akkor érdemes lenne arra tudni a választ, hogy ne kelljen azt mondani, hogy majd megkérdem Gyuritól? Hogy amit több kollégát is érdekel, és nem láttam egyelőre a táblázatban, az előrakások alakulása, hogy akkor az úgy jó, hogy kérded, valóban itt van ezen a táblázaton. Tehát korábban volt egy átakasztási díj és egy előrakás-lerakási díj. Ez volt, a lerakásnak volt akkor 6000 forint a díja. Rájöttünk időközben, hogy átakasztásról nem érdemes beszélni, mert amikor van átakasztás, akkor van lerakás is. Tehát duplán számoltunk valamit. Na, ehelyett a 6000 forint helyett lett most 30 euró, egységesen a lerakás-előrakásnak a díja, ami ezen az árfolyamon most 11.310. Tehát azt tudjuk mondani, hogy a 16 euróból lett 30 euró, és egységesen ez most az előrakás vagy a lerakásnak a díja. Igen. Amit még érdemes megjegyezni, az az, hogy
A korábbi 90 eurós napi garantált, amit 32 000 forintban fogalmaztunk meg, az ugye itt van, az most az árfolyam változással 85 lenne, de ezt nyilván megtartottuk 90-en, és ez most az elszámolásban 33.930-szal jelenik meg. Igen. Ez a 90 euró, ez a minimum garantált per nap. Igen. Tehát látjuk, hogy nem erről beszélünk, mert ezt kvázi mindenki eléri, és ennek az átlaga az, ami, és végső soron ez az, ami a számításunkban az egyik állandó, és ezért van az, hogyha megemeljük az alapbért ebben a képletben, akkor valahonnan el kell vennünk, másképp nem tudjuk ezt az állandót tartani. Ez az állandó, ez a 100 eurós átlag, ez az, ami megvan. De ettől függetlenül, még egyszer hangsúlyozom, itt még ebbe bele kell jönnie, és én bízom benne, hogy jövő hónapra már ez működni fog, az a kommenteknek a honorálása, illetve hát bízunk benne, hogy a nemzetközi helyzet az abba az irányba halad, hogy tovább tudunk érdeket érvényesíteni az ügyfelekkel, és eljutunk szépen oda, hogy a 100 euró az nem az átlag lesz, hanem az lesz, ami most jelen pillanatban a minimum garantált 90, vagyis a forintosítva most 33.930. Most amit még fontos megmutatni, ugye az új számokkal létrejött átlagokat akarom megmutatni nektek. Hogyha 21 napra súlyozzuk a béreket, ugye súlyozni azt tudod, hogy mi? Persze. Tehát 3-as szabállyal kiszámoljuk azt, hogyha az illető 15 nap alatt keresett valamennyit, akkor mennyit keresett volna ugyanaz a 21 napra is fordítva. Tehát az átlaga a béreknek 21 napra az 768.810. És hogyha 28 napra, akkor ez meg 1.049.000. Azt még talán megengedem magamnak, hogy rádobok egy szűrőt erre, hogy nézzük meg, hogy hány millió fölötti bér van konkrétan, 21 napra, 28 napra súlyozva, hát ott mindegyik, kvázi ezzel nem csináltam semmit, úgyhogy ezt le is veszem. Bocsánat, ezt viszont a konkrét bérek esetében csináljuk meg azt, hogy ide dobunk egy szűrőt. Tehát itt ezt lehet látni, hogyha béreket csökkenő sorrendbe állítjuk, akkor ezt látjuk, hogy így nézünk ki. Azért azt lehet mondani, hogy hát van ennyi millió fölötti, ennyi az, ami 900 fölötti, de ezt számszerűsíteni is tudom, hogyha így húzzuk ide, akkor 7 van ilyen. 900 fölötti, 28 kiló. Ebből van 30. 800 és 900 közötti, ebből van 83. 700 és 800 közötti, ebből van 72. 600 és 700 közötti, ebből van 44. És akkor 500 és 600 közötti, ebből van 21. De hát itt már nyilván nem is érdemes arról beszélni, hogy ez hány nap tartozik, mert ezek már a nagyon kevés. Ha megnézzük, akkor itt már ilyen 12, 13, tehát azt lehet mondani, hogy aki több mint 13 napot dolgozott, az biztosan többet keresett, mint 500. És aki nagyságrendileg azt mondanám, hogy 17 napnál többet dolgozott, az biztos, hogy többet keresett, mint 600, és a 20 naposok, azok látható, hogy
egyértelműen 700 fölött kerestek. És az, hogy ilyen jellegű tanulmányaid vannak, az valamit segít, vagy valamit hozzátesz a Abszolút igen, de sokkal többet számít a tapasztalat. Így utólag azt mondom, a munkában megszerzett tapasztalat, a kapcsolatok, amik kialakultak, ez hát többek között annak is köszönhető, hogy ide is jött az ember, meg hogy az első munkájában rávennie, úgyhogy én azt gondolom, hogy az többet számított, mint amit beleadtak. Én azt hiszem, hogy ha valahol számít ez, akkor leginkább a módszerekben, abban, ahogy a munkádat felépíted, és akkor van egy váz. Igen. És egyébként ezt megfigyeltem nálad, hogy te azért tudod hatékonyabban végezni a munkádat, mert módszeresen csinálod. A feleségem egy nap ez miatt meg fog ölni, mert én az a típus vagyok, aki már tudom azt, hogy június közepén hol leszek. Tehát, hogy én mindent. Tehát aki belecsap a munkába, kicsit csinálja ezt, kicsit csinálja azt, mindig arra az e-mailre válaszol, ami éppen megakad a szeme rajta, vagy elkezd keresni egy e-mail, de közben 4-5 másik e-mail megakasztja, akkor azokra válaszol, akkor abból a következő, és akkor így hagyja magát sodorni az eseményekkel, az biztos, hogy sokkal nehezebben tudja megoldani a feladatot, sokkal hamarabb összecsapnak a hullámok a fejfölött. Nem is lehetne szerintem egy olyan, például egy helyettesítős napon nem is lehet, ha nincs fölépítve az egész nap, az sok belső ad-hoc munka, az valahogy rendszerezni kell, különben összeomlik az ember, pikpak. Tehát ez biztos, hogy nem lehet máshogy. Meg vannak bizonyos szabályok, amiket vagy megtapasztal az ember a saját bőrén, vagy már eleve megtanulta, és akkor már nem kell megfizetni érte a tanulópénzt a gyakorlatban, ami a legdrágább. De ha tudod azt, hogy igen, a napnak egy adott szakában mit kell megcsinálni, és hogyha az megvan, akkor arra fel tudod építeni a folytatást, és akkor arra még a következőt, akkor az sokkal hamarabb megy, mint hogyha egyszer meg lenne a folytatás, de azt nem tudod hova letenni, és akkor ilyen félkész elemekből ott áll a napod, és a végén, mikor összerakod, akkor kiderül, hogy az alagsorból ott hiányzik egy tégla, és akkor vissza kell az egészet bontani. Igen, és ha a másik feléről nézzük, ugye ez sofőr szempontból sem mindegy szerintem, hogy mennyire van felépítve előre, tehát mondjuk nem az, hogy az adott napi esti munkát még majd gyorsan majd a legvégén kiértesítem, vagy majd átnézem, vagy csak gyorsan kihányom, menjünk tovább, haladjunk, hanem nagyon sok részlet el tud így veszni. Tényleg útvonaltól kezdve pihenőt sorolhatnám, tehát akár egy apró információ, ADR a munka, nem ADR, és utólag majd megisszuk a levét a sok ilyen apróságnak. Igen. Ez úgy napi szinten hány munka? Hát szerintem napi 8-10 átlagban, de ez teljesen változó. Tehát van olyan nap, amikor beesik 5 alvállalkozó, és tök jól lehet csinálni, meg van olyan hét, mint ez a hét, hogy konkrétan egy munka lett eladva a részemről, pedig ugyanazt csinálom. Ugyanúgy csinálom, ugyanúgy keresem, változó. De van, hogy az, aki például múlt héten az Ibertin is a Párizs-Frankfurtokat keresett, szombatra soha nem kerestek. Tehát, hogy most hétvégén lekopogom, szerencsénk volt, rengeteg Frankfurtba menő munkánk volt, és mind jól ment végig. De van olyan hétvége, hogy Párizsból még Amsterdamban sincs semmi. Parce qu'elle faisait partie de la tournée et dès que je l'ai vue, ça a fait titre, pas elle par contre. Il a fallu être convaincant. Et pendant un an, alors elle parlait anglais, elle parlait pas français, hein. Pendant un an, on est resté, comme elle disait si bien, just friend. Donc, et quand on a fait une deuxième année, pareil, just friend. Et après, quand c'était le moment de se séparer, on s'est rendu compte que on s'était un peu rapprochés sans être trop proches, et que finalement ça allait être très dur, et elle est partie. Et quelques temps après, je lui ai dit que ça serait bien qu'elle revienne, et elle est revenue, elle s'est installée avec moi en France. Tout simplement, donc on a fait tout ce qu'on avait à faire, j'ai continué mes tournées, et puis après, il y a Mathieu qui est arrivé, un bébé, et puis... Et à quel moment vous avez pris la décision de venir en Hongrie? Alors, on a pris la décision de venir en Hongrie. Moi, j'avais déjà envie de partir, de France. Alors, ma raison personnelle, c'était que parce que la mentalité française a beaucoup changé
et que je me retrouvais plus du tout dans ce que j'avais vécu auparavant, plus du tout. J'avais déjà visité la Hongrie auparavant en voyage pour aller voir sa famille et que bon, je pensais que c'était bien de faire un petit changement. Et puis il y a eu l'histoire du Covid qui est arrivée. Et là, elle était tombée très malade, mais pas à cause du Covid, autre chose, mais on n'a jamais su quoi. Et on s'est rendu compte qu'elle était loin de sa famille. Et pour moi, hein, elle ne me l'a pas avoué, mais pour moi, je pensais que le mal du pays aggravait en plus ce qu'elle avait. Sa situation, oui. Donc, j'ai essayé de la convaincre, parce qu'elle était professeure au conservatoire, donc elle avait une bonne place. Et j'ai essayé de la convaincre, de dire que ça serait bien pour elle et pour tous qu'on parte en Hongrie. Et après réflexion, elle a dit oui. Donc voilà, donc on est venu en Hongrie et puis on est très bien. On ne regrette pas, si on devait reprendre la même décision, ça serait pareil. Ça me fait plaisir. Mais tu sais que nous avons un programme pour enseigner des langues aux chauffeurs. Ah, je ne savais pas. Donc tu peux avoir des cours online, par Skype ou par Teams ou quoi. C'est ce que je faisais auparavant. Ouais. Avec un prof, et pendant tes repos, ou je ne devrais pas le dire, mais à mon avis, même en conduisant, il y a des choses que tu peux faire. Tant que c'est online et que je n'ai pas touché l'appareil, oui. Ouais. Donc, si ça te tente... il faut que j'apprenne. Parce que tous mes collègues autour de Prévost parlent tous hongrois, et ils sont très gentils parce que ils savent que j'ai une lacune là-dessus et qu'ils essayent de parler anglais, de me faire comprendre, et de me faire comprendre ce que je dois comprendre, mais et ils ont beaucoup de patience, je trouve, pour m'expliquer des choses. On sort les traducteurs, mais ils ne m'en tiennent pas rigueur, donc c'est vraiment... et du coup, ça me fait vraiment envie d'apprendre parce que comme ils m'en tiennent pas rigueur, je me dis, faudrait pas que je laisse aller quand même non plus. Mais je dis pas ça parce que je suis ici, mais c'est vrai que l'hospitalité hongroise est vraiment complètement différente de celle des Français, quoi. Je me sens pas rejeté du tout, au contraire, ça met du baume au cœur même, je dirais. Glauque, c'est quand même un peu mieux. Oui. Non, moi j'aime bien. Moi je trouve rien de déplaisant. C'est vrai que c'est pas aussi palpitant que l'événementiel, parce que pour moi l'événementiel c'est vraiment le top. Ah oui, ça il n'y a rien qui remplacera l'événementiel. Mais juste en dessous, moi je trouve que le fret aérien il a sa place. Oui, moi ça me plaît, ça me dérange pas. Et l'organisation chez nous, ça te convient? Comment tu le jugerais sur une échelle de 1 à 10 dans ce que tu as déjà connu? Je dirais que ça dépend de la journée. Il y a des journées sur 10, on sera à 12. Et des journées, on sera à 5, 4. Et ça dépend de l'agent avec qui tu... Le problème, c'est que je ne fais pas attention tout le temps à les messages que je reçois, mais je pense que ça doit dépendre. Ça dépend peut-être des relations aussi, des parcours que tu fais. Peut-être qu'il y en a qui sont... Peut-être, mais... cool, il y en a d'autres qui sont... C'est juste pour citer le dernier truc qui m'est arrivé, je envoie 2 messages le soir pour connaître mon programme pour le lendemain, et je reçois la réponse à 5h du matin pour me dire qu'il faut partir à 6h. Donc, voilà. C'est pas cool, ça. Donc, là, par contre, il n'y a pas de 10. Összességében mennyi időbe telt, amíg attól kezdve, hogy bekopogtattatok, és hogy akkor most jármű került a... Nekünk ez azért volt egy kicsit több idő, mert a felmondási időnket ki kellett, hogy töltsük, illetve nem is engedtek el minket úgy, ahogy azt így terveztük. Van egy körülbelül 3 hetes csúszásunk a tervezethez képest. A 4.15 volt megbeszélve először, a Kornél annyit jegyzett föl. De maga itt a folyamatok itt nagyon gördülékenyek voltak, szóval itt a tesztet is megcsináltuk körülbelül egy nap alatt, de még annyi se volt mindenestől. Vezetéssel mindennel együtt, úgyhogy... Nehéz volt a teszt? Vagy trükkös volt? Inkább ilyen pszichológia rész volt elsőnek ugye a tesztek. Szerintem nem. Én sem mondanám nehéznek. Nem. Szerintem jó volt. De szűrőnek nagyon jó. És
most hogy indultok? Úgy érzitek, hogy van kezetekben minden ahhoz kell, hogy ne legyenek nagy kérdőjelek, meg nagy tévedési lehetőségek? Még vannak kérdőjelek. Inkább a repülőtéren ez a regisztráció, bejelentkezés. Ettől hát egy kicsit ott azért nyilván... Kicsit más világ, mint a rendes fuvarozás. Lesz ott kollega, aki tud segíteni, vagy ha nem, akkor a diszpécserek szívesen segítenek, úgyhogy nem az van, hogy akkor most elengedtük a kezeteket, és akkor boldoguljatok a legjobb tudásotok, tehetségetek szerint, de azért mégiscsak jó, hogyha van egy vonalvezető. Hát Lajabán azért próbált fölkészíteni elég jól, tegnap előtt. Tehát akkor most 2 nap volt, amíg ez egész napos oktatás tömte a fejeteket? Így van. Mindennel, de hasznos volt. Átnéztük az egész tananyagot. És akkor kaptatok okostelefont, amin akkor fut ez a... Azt már most kapjuk meg az autóátvételkor. Mert üzenetben már, hát az a telefon megvan, az a nyomógombos. Az már megjött az üzenet, a munka, meg a rendszámok. És mibe ültök? DAF-ba vagy Renault-ba? Renault-ba. Van valami preferenciátok egyébként így a márkák között? Hát én régebbi DAF-val dolgoztam. Most legutóbb mi volt? Merci Outros MP4-be. Középfülkébe. Attól már... Hát arról mondanak jót és rosszat is. Hát, igen. Elég gyenge. Úgymond. Súlyt nem szereti, az biztos. Ráadásul gondolom, hogy ti vittétek is rendesen a súlyt, ugye? Volt rá precedens. Az utóbbi időben 24 tonnák meg voltak. Jó része. Igen, hát kíváncsi vagyok, hogy az autóiparral mi lesz most azért. Hát azért az eléggé rezeg a léc nagyon, hogy mi lesz ez. Hát itt is visszaesett a munkánk is azért. Hát nekünk is volt, hogy egy hetet otthon voltunk, abból kifolyólag, hogy nem volt munka. Hát 4 kézben nem lesz gond, vagy kevésbé lesz gond az éjszaka, de hát azért az éjszaka persze, az rendesen benne van itt a buliban, úgyhogy arra számítanotok kell. Hát nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogyha egy hónap, 2 hónap múlva ismét találkozunk, és akkor elmondjátok majd a tapasztalatotokat, az hasznos lesz, mert akkor látjuk majd, hogy ahhoz képest, hogy kifele mi a marketing rizsa, vagy mi az, ami a külvilágban lecsapódik abból, ami itt bent van, és akkor ahhoz képest mi a gyakorlat, mi az, ami a valóság. Hát arra kíváncsi vagyok, hogy a kettő között milyen szakadék tátong, vagy mennyire van köszönő viszonyban az egyik a másikkal. Én bízom benne, hogy a lehető legközelebb vagyunk a reklámszöveghez. Még idáig szimpatikus volt mindenki igazából, mert egyes, hogy köszön mindenki, az is egy jó dolog szerintem a mai világban. A magán az udvaron is, szóval így ismeretted, hogy mindenki rögtön tegeződik, teljesen, most nem azt mondom, hogy csapat meglátjátok, tehát azért ez... Mondjuk minden sofőr eleve persze nem találkoztam, még mi lehet, nem is fogunk, de úgy, akivel idáig találkoztunk, úgy mondom, az szimpatikus. Nyilván volt. Közöttünk is van olyan, aki persze, kicsit morózus, meg aki nem egy társasági lény, de olyan régóta formálódik ez a csapat, hogy nyilván előbb-utóbb azért csak összeáll. Tehát van egy ilyen szelekció. Nem, meg muszáj az összedolgozni szerintem. Régi cégnél ott akkor nagyobb eséllyel van több olyan, akinek egyfajta értékrendje van. Új cégnél oda nyilván összefújja a szél innen-onnan, és nem nagyon lehet válogatni. Tehát én azt gondolom, hogy a régi cégeknél, ahol régóta megvan a csapatnak a magja, ott lehet a legjobban egyfajta emberrel találkozni. Na most, hogy az egyfajta ember találkozik-e olyan MNT, vagy hasonló értékrendje, nem biztos, de van legalább egy karakter, egy egyénisége, és akkor az azért mégiscsak jelent valamit. Nem, nyilván vannak mindig meg hát mondtuk is Lajabának is, hogy nekünk is meg bizonyítani kell. Azért ez oda-vissza működik. Nyilván. De hát eddig a tapasztalatok nagyon pozitívak olyan szempontból, hogy most kicsit olyan kisgyereknek érezzük magunkat, de fogják is úgy a kezünket. Szóval Kornélről is annyit beszéltünk, még mielőtt úgymond aláírtuk volna a papírokat, vagy eljöttünk volna, hogy szerintem vagy 3 napon keresztül telefon, e-mail, minden, ami kell, és akkor intézte a sorsunkat, és megbeszéltek alapján itt voltunk, és az tényleg minden úgy volt, ahogy megbeszéltük. Szóval ez eddig nagyon pozitív. Ez mindenképpen ígéretes. Egyébként nagyon ritka, hogy ilyen fiatal kollégákkal találkozunk, tehát nem azt mondom, hogy nagyon magas az átlag életkor nálunk, de a szakmára viszont nem jellemző, hogy korosztályotok beli még érdeklődik ez iránt, a pálya iránt, és ez eléggé hát én szeretem csinálni nagyon.
szeretek menni. Ja. Én is úgy vagyok vele. Meg most érdekes az, hogy a más országokat is felismerni. Ahol eddig nem voltunk még. Hát igen, most akkor lesz alkalmatok Franciába is menni. Úgy van. Úgyhogy angolba voltatok már? Nekem már volt busszal volt szerencsém, de az megint más, London meg Skócia az volt. Inverness-nél fordultam vissza, az volt Skóciában legészaki pont. A Loch Nessi tavat kerültük meg. Na hát, valószínűleg akkor oda is majd lesz a fene. Én kicsit tartok tőle, de reméljük nem lesz baj. Azt mondják, hogy nem kell tőle félni. Eddig még mindenki megúszta, akkor fogjuk le, hál' Istennek, de hát igen, azért megvannak a sajátos dolgai. Ott majd Ádám kezd vezetni. Megmutatja, hogy kell. Hogy kell a körforgalmakat balról kerülgetni. Igen. Na, hát ez egy izgalmas kezdés mindenképpen. Az biztos? Főleg nekünk. Izgulunk. Nehogy elrontsunk valamit. Csak az nem téved, aki nem csinál semmit. Hát az biztos csak. Gazdálkodni kell a feltételekkel, és az én tapasztalatom az, hogy előre így össze kell rakni, hogy ne csúszom bele olyan hiba, amit el lehet kerülni, mert már egy-két olyan hiba hát az úttól annyira nem is félnénk, ottan toljuk neki, már utána csak itt a repteres dolgok, hogy elkezdjük itt lenne. A rakodás, hogy megy, meg minden. Mondjuk itt még jó, már magyarul fognak beszélni. De persze. Könnyű volt ezt a fejlesztést keresztül verni, vagy sokat kellett Dáciékkal egyezkedni, vitatkozni, veszekedni, hogy az legyen, amit szerettünk volna, illetve az lett belőle, amit elképzeltünk? Részben igen. Kicsit nehéz volt az elképzelést megvalósítani. Mindig nehéz egy olyan dolgot csinálni, amit például te elképzeltél, és nekünk valahol a te fejeddel kell gondolkodni, hogy akkor hova kellene kiukadni. Én úgy gondolom, hogy amit lehetett, azt kihoztunk belőle. A kollégák nagyon segítőkészen álltak a dologhoz. Gyakorlatilag azonnal rákaptak a kommentelés lehetőségére, már egy kicsit túlzásba is vitték néhol. Ez számadatilag azt jelenti, hogy egy hónap alatt több mint 14 000 választ kaptunk, értékelést egy-egy témakörre. 18 témakör került meghatározásra itt közösen. Ezt lehet egyesével, vagy akár csoportosan értékelni, minden járatra lebontva. Ezt nagyságrendileg több mint 130 gépkocsi vezető meg is tette április hónapban. Nagyjából 2 táborra szakadtak a kollégák. Volt, aki minden járatot értékelt, és mindenhova tett valami kis megjegyzést. A kollégák egy kisebb százaléka pedig csak kipróbálta, és valószínűleg egy kicsit szkeptikusan állt a dologhoz, és megnézte, ízlelgette, pár járatot értékelt, és utána alább hagyott a lelkesedése, vagy nem egészen erre számítottak, az is lehet. Itt ma ki fogjuk tudni fejteni, hogy akkor hogy is kellene ezt majd jól használni. Nagyon nagy volt a szórás, nagyon sok 5-ös értékelést kaptunk, ami a legjobb, viszont kaptunk rengeteg 1-es, 2-est is. Igyekezzünk akkor visszaterelgetni a jövő hónapra ezt a megfelelő mederbe, és próbáljuk meg tényleg azt, hogy elmenjünk a második lehetőség szerint további szintekig, ha majd lesznek, hogy ne csak a minimális erőfeszítéssel, egy klikkel elégedjünk meg, hanem tegyünk még hozzá egy kicsivel többet. Ebben a hónapban 2,5 millió nettó volt az, amit ezekkel kapcsolatban beletoltunk a bér tömegben. Én bízom benne, hogy a következő hónapban legalább a dupláját, vagyis hogy legalább egy 5 milliót még bérformájában erre ki tudunk fizetni. Ehhez viszont azt várjuk el, hogy akkor ne a like vadászathoz hasonló kattintás, dömping legyen, hanem hasznos információk és a proaktív. Tehát érezzétek azt, hogy azáltal, hogy ti most ezt a kattintást megteszitek, azáltal nekünk is segítetek.
itt csináljuk meg azt a húzást, hogy egyből rászűrünk az A-oszlopban, és csökkenő sorrendbe tesszük, hogy még véletlenül se az legyen, hogy ABC sorrendben van, és hogyha a nevek nincsenek is kiírva, akkor is ki lehet esetleg következtetni, hogy ki van az elején. Uh-huh. Tehát, hogyha itt csökkenő sorrendbe tesszük az A-oszlopban a béreket, akkor hát azt látjuk, hogy bőven van 1 millió fölötti bér. Ez számszerűen mennyi? 9 darab. Igen. Akkor alatta 15 a 900. És 60 darab 800 60 darab 800 fölött. 77 700 000 fölötti. És 51 600 000 fölötti. Uh-huh. Hát a 600 alá már nem is nagyon érdemes lemenni, mert itt már ezek a néhány napos kollégák, és az már nem releváns. Uh-huh. Azt megnézhetjük akkor, hogy a bér per munkaidő hogy néz ki. Tehát, hogy a napi minimum az hogy jön ki az embereknek. Hányan vannak 40 fölött, azt nézzük meg. 47-en. 47-en. Hát ez azért jelentős része. Igen. És akkor hányan vannak mondjuk ugye a 37 fölött, mert 37,5, mert ugye annyi most az árfolyam, amivel számoltunk. 26-an. Uh-huh. Igen. És hát gyakorlatilag utána mindenki minimum a 90 fölött van, ugye az, ami a garantált. Így van. És hát utána már a belföldesek, meg a próbaidősök, nem is annyira a próbaidősök, mert tanulók vannak ennél alacsonyabb szinten. Igen, amit egyébként látni kell, az a bal felső sarokban, az A-oszlopban az árfolyam, amit használtunk, az átlag az 375 forint ebben a hónapban. Így van. Na, ami még egy érdekes dolog, menjünk is rá a C-oszlopra, mert ott érdekel engem az, hogy utáspénzek dolgában hányan, milyen összeggel vannak fent, mert hogy ez árulkodik arról, hogy a régiség az milyen. Tehát 180-nal vannak 6-an, 150-nel. Na hát itt jó sokan vannak. Ez egy brutális. 74-en. Tehát ez azt jelenti, hogy 74 olyan kollega van, aki a maximális útáspénzzel van bent. Így van, így van. A 130, ami szintén az 5 év fölötti. 43-an vannak. 43. Tehát ez már kvázi ez a kettő együtt már az állománynak a fele. Fele, így van. Ez azért egy döbbenetes szám. Azt hiszem, hogy mehetünk egyből az F-oszlopba, ami a bér plusz úttárs, mert igazából ez az, ami releváns ebben a hónapban. Végül is ez az összeg, amit valójában kerestek a kollégák, csak úgy egyik része az majd az év végén jön. Hát itt még imponálóbbak a számok. Hát igen, itt 12-en vannak 1 millió forint fölött így már. Igen. És akkor a 900-as kategóriában 24-en. Megnézhetjük meg a 800 000-eseket is, mert azért ők is jó sokan vannak. 65-en szám szerint. Hát ez is kvázi lassan az állománynak a felénél vagyunk. Így van, így van. Ez igen. Na hát akkor nézzük meg a 21 napra súlyozott történetet. Hát igazából nem sokat változtat. De azért nézzük meg itt úgy, hogy egy kategóriában az 1-től a 800, az 1 milliós, 900-asok és a 800-asok. Hát mennyi van ebből így?
82-en. 82. És hogyha ide vesszük még a 700-asokat is, ...254. 254? Igen. Ez igen. Hát gyakorlatilag a pár napot dolgozó új kollégák, vagy betegállományosokon kívül. Betegállományosokat leszámítva. Szinte mindenki. Igen. Én azt gondolom, hogy ezzel a jelenlegi állapotokban elégedettek lehetünk. Különös tekintettel arra, hogy azért egyre jobban kapunk visszajelzést arról, hogy az elmúlt hónapban már azért jó 15%-ot esett vissza a piac, és hát azért a makrogazdasági mutatók egyre inkább arról szólnak, hogy további visszaesés várható a magas energiaárak, meg főleg a magas önköltség miatt. Például most a napokban beszéltem az egyik francia ügyféllel, aki megoldást keresett egy francia-német állandó relációra, ásványvizet kellene, vagy volt egy olyan üzlete, hogy olyan évi 800 kamionnyi ásványvizet szállítottak Franciaországból az 59-esből Berlin mellé, és erre volt egy lengyel fuvaros, aki ezt rendszeresen csinálta 900 euró per fuvar árfekvésben, de kiszállt, csődbe ment, eltűnt a piacról, és hát akkor meg kellett tendereztetni ezt a relációt, és a legjobb díj, amit kaptak erre, az 2000 euró volt per fuvar, és hát ennek megfelelően maga az üzlet úgy, ahogy van, megszűnt. És a németek átállnak a csapvízre, meg hát egyébként is most ők úgyse nagyon zuhanyoznak, meg így van. Leszoknak egy csomó úri huncutságról, és ezek között, az úri huncutságok között lesz az ásványvíz is. És számtalan ilyen reláció van, ami simán megszűnik, mert nem észszerű már abban az árfekvésben csinálni, ahol ezt eddig csinál, vagy ahol már csinálni lehet. És akkor ez nyilván csökkenést jelent a fuvarpiacon. Valójában két dolog van, egyszerre, vagy ugyanabban az időben tűnnek el a piacról fuvarosok, és tűnnek el a piacról munkák. És ez az olló, hát kicsit szétfele megy, tehát nagyobb ütemben tűnnek el azért a munkák, mint amilyen ütemben tűnnek el a fuvarosok. Aztán lehet, hogy időnként ez keresztezi egymást, de ahogy én elnézem az elkövetkező időket, itt azért egyértelmű, hogy az európai gazdaságnak a megtérgyeltetése a cél, és hát ebben meg akkor nyilván az van, hogy egy csomó üzlet megszűnik, egy csomó munkahely megszűnik, és hát akkor ezzel nyilván vele jár az, hogy átalakul a fuvarpiac is.